Képzelje el, hogy van egy cukrászdája, melyet évek óta sikeresen üzemeltet. Egy nap védjegyoltalommal kapcsolatos beszélgetésre akad a közösségi médiában. Erről eszébe jut, hogy ön még nem gondoskodott megjelölése oltalmáról. A társalgás egyik résztvevője megemlíti a védjegy bejelentés benyújtása előtti védjegy adatbázisban történő kutatás előnyeit. A kutatás eredményeképpen felfedezi, hogy egy azonos megjelölés védjegyoltalom alatt áll süteményekre vonatkozóan, mely védjegy jogosultja egy másik cég. Ezt követően a védjegyet érintő keresés során kiderül, hogy azt évek óta nem használják. Mivel már sok időt és pénzt fektetett vállalkozásába, nem szeretné azt átnevezni. Mit lehet tenni? Ön vagy képviselője kérelmet nyújthat be a védjegyoltalom megszűnésének megállapítása iránt arra hivatkozva, hogy a védjegyet meghatározott ideje nem használják. A kérelem benyújtásához érdemes jogi tanácsot kérni, illetve képviselő segítségét igénybe venni. Amikor egy lejstromozott védjegy törlése, vagy a védjegyoltalom megszűnésének megállapítása iránt nyújt be kérelmet, meg kell jelölnie a törlés vagy a megszűnés alapjául szolgáló okokat. A két leggyakoribb ok a használathiánya és az összetéveszthetőség. Az ön esetében a használathiánya lehet az ok. Kérheti a védjegyoltalom használathiánya miatti megszűnésének megállapítását, ha a védjegy jogosult, az ön kérelmének benyújtása előtti 5 évben nem használta a védjegyét. Abban az esetben, ha a lejstromozott védjegy és az ön korábbi megjelölése összetéveszthető, törlés iránti kérelmet nyújthat be függetlenül attól, hogy az ön megjelölése védjegyoltalom alatt áll-e. Vegye figyelembe, hogy a védjegyoltalom megszűnésének alapjául mások is szolgálhatnak, ezért célszerű egy védjegyjogban jártas, hivatásos képviselő segítségét igénybe venni. A törlési vagy megszűnés megállapítása iránti kérelemhez mellékelni kell a vonatkozó dokumentumokat, és megfizetni a külön jogszabályban meghatározott igazgatási szolgáltatási díjat. A hivatal elvégzi a kérelem alaki vizsgálatát, és amennyiben megfelel a formai követelményeknek, megküldi azt a jogosult részére. Az eljárás során mindkét félnek lehetősége van nyilatkozatot tenni, és az abban foglaltakat alátámasztó bizonyítékokat benyújtani. A hivatal az írásbeli előkészítés után szóbeli tárgyalás alapján határoz. Amennyiben nem ért egyet a hivatal döntésével, úgy jogorvoslati kérelmet terjeszthet elő. Kérjük, tartsa szem előtt, hogy a hivatal döntését a benyújtott dokumentumok és a releváns tények alapján hozza meg. Amennyiben a hivatal a használat hiánya miatti megszűnés megállapítása iránti kérelmének helyt ad, a védjegyoltalom a kérelem benyújtásának napjára visszaható hatállyal szűnik meg. Ha a hivatal a törlés iránti kérelemnek ad helyt, a lejstromozott védjegyet a bejelentés napjára visszaható hatállyal törli, melynek eredményeképpen úgy kell tekinteni, mintha a megjelölés soha nem állt volna oltalom alatt. Abban az esetben, ha a hivatal a kérelmet csak az áruk, illetve szolgáltatások egy része tekintetében tartja megalapozottnak, a védjegyoltalmat korlátozza, azonban az oltalom a korlátozással nem érintett áruk és szolgáltatások vonatkozásában fennmarad. És mi történik akkor, ha a hivatal a törlés vagy megszűnés megállapítása iránti kérelmet elutasítja? Ebben az esetben a védjegyoltalom minden áru, illetve szolgáltatás vonatkozásában fennmarad. Az eljárás során a felek egyezséget köthetnek egymással, és megállapodhatnak egy kompromisszumos megoldásban. További információkért kérjük látogasson el a hivatal honlapjára, vagy jogi tanácsért forduljon szakértőhöz.